Megbeszéltük, hogy útba igazítasz. Ez nem útba igazítás. Hát Zolika, de nem hiszem el, basszus, hogy nem találsz. A Pest nem olyan nagy, hogy el lehet tévedni. De figyelj, majd nem Gézbe vagyunk. Hát de most hol vagy pontosan? Mit látsz, akkor arra, hogy megállok akkor? Úton. Hát gondoltam, hogy nem a levegőben vagy, more, de vicces vagy, hogy úton vagy. Azt mondd meg nekem pontosan, hogy hol vagy. Ez jó kérdés, látod? More, nagyon megsütetett a nap, nagyon vicces vagy. Hát de More, mit látsz? Melyik Győzi, az úton vagyok. Örülök, ha előre tudok nézni, nem hogy jobbra-balra nézegessek. Szóval ki vannak táblázva az utcán? Vagy Ki vannak táblázva? Mi vagyok? Látnok? Hát hogy lássak el 50 méterre, meg 20 méterre? De most mit látsz per pillanat? Mit látsz? Hát meg semmi nincs kiírva. Vannak ilyen fehér táblák, ki vannak írva, hogy hanyadik kerület, második kerület, harmadik kerület. Épp olyan helyen álltam, meg ahol ilyen nincs kiírva. More, ezt nem hiszem el. Ver a víz engem. Zoli, az a lényeg, hogy gyere föl már egy hídra. Tök mindegy, hogy melyik hídra ez, mert már nem érdekel. Csak gyere föl egy hídra. Jó, rendben van. Az a lényeg, hogy egy hídra felmenjek. Igen? Na merre vagy? Kérlek szépen, most megyek át egy nagy hídon. Na de nagy hídon, Budapesten rengeteg hídon. Várja, oroszlán van itt, oroszlán. Oroszlán? Igen. Ó, verjem, az oroszlánba. More, nem arra kellett volna jönni. Hát figyelj, sehova nem tudtam lekanyarodni, erre vitt az út, hiába indexeltem, nem engedtek át a másik oldalra. Meg ma be kéne menni, meg ma itt vagyok a izében. Ne hagyja a szarba itt, ne hagyja, maradja a telefon közelbe. Könyörgöm, miért csinálja ezt mindenki velem, gyerekek? De miért kell mindenkinek ezt csinálni? Nem elég, hogy meg még te is, Ide figyelj, nagyon sajnálom. Venni egy térképet, és a térkép szerint elmegy. Győzi, ki tud a térképen eligazodni? De Zoli, akkor megállok, és akkor szólok, hogy jó napot kívánok, ide szeretnék menni. Jó van,